Számos vírus és betegség dönthet le minket a lábunkról a téli időszakban, ami a koronavírus járvány idején még nagyobb veszélyt jelenthet a szervezetre nézve. Éppen ezért nem csak a COVID elleni védőoltás beadatása javasolt. Láz, levertség, végtagfájdalom, mindezek a tünetek jelentkezhetnek ilyenkor januárban. Javában tombol az influenza is, amely ellen a legjobb védekezés a védőoltás. Mosolygó Éva háziorvos azt mondja, vizsgálati adat bizonyítja, hogy a magát minden évben beoltató ember összes többi kórokozóval szembeni védekezése is sokkal jobb. A szakember azt javasolja, mindenképpen adassuk be az influenza elleni vakcinát is, hiszen a koronavírus fertőzés magasabb kockázatot jelent, ha más betegséggel jár együtt. Különösen veszélyeztetettnek számítanak a 60 éven felüliek, a kismamák, valamint a krónikus betegségben szenvedők. Egy egyidejűséget jelent, ami azért baj, mert hogyha egyszerre van jelen a szervezetben a két vírus, akkor sokkal nagyobb eséllyel alakul ki légzési nehezítettség, ami egy kegyetlen probléma. Éppen ezért tanácsos, és ezt ki tudjuk védeni úgy, hogy mindkét védőoltás felvételét javasoljuk, hogyha jelen van a védőoltás a szervezetben, nem éri váratlanul, akár még az együttes támadása is a kétféle vírusnak a szervezetet. Orrfolyás, szemviszketés, köhögés, mindezeket a tüneteket már most tapasztalhatják az allergiások. Habár a pollen szezon még odébb van, nem árt időben felkészíteni rá szervezetünket. Már január elején megjelentek a pollenek, a mogyoróra és az égerre érzékenyek a téli időszakban is tapasztalhatják az allergia kellemetlen tüneteit. Suplicné Tóth Mária egészségtantanár azt mondja, az egyik leghatékonyabb módszer arra, hogy ezeket megelőzzük, az, ha erősítjük immunrendszerünket. Ezt megtehetjük különféle vitaminokkal, gyógynövényekkel. Még a pollen szezon előtt prevenciós céllal is érdemes ezeket mindenkinek fogyasztani. Az A-vitamin vagy beta-karotin formájában mindenféleképpen érdemes a nyálkahártyákat megerősíteni, mert a pollen a nyálkahártyán keresztül jut be a szervezetbe. Hogyha ez egy erős védelmi vonal, akkor ott már nyilván, hogy lecsökkentettük a lehetőségét annak, hogy bejusson ez az idegen anyag. Jelentős eltérés van a jó és közepes állapotú, azaz felújított és felújítandó lakások négyzetméter ára között szerte az országban. Budapesten 23%-os, a megyeszékhelyeken 33%-os az eltérés. A 2021. szeptemberi adatok alapján a nagyvárosokban 400 000 forint fölött volt az átlagos négyzetméter ár, ez manapság már az 500 000 forintot is meghaladhatja. A megyeszékhelyek közül a felújítandó lakásoknál a négyzetméter ár jelenleg Székesfehérváron a legmagasabb, ez 528 000 forintot jelent. Szakértők szerint az árakat elsősorban mindig a kereslet határozza meg, a családtámogatási rendszerek pedig rendkívüli módon felpörgették a keresletet. A KSH decemberi felmérésének statisztikája szerint 2022-ben 95 000 ember vásárolna ingatlant, míg ugyanez a szám 2020 decemberében mindössze 57 000 volt. Ennek alapján az ingatlanárak további emelkedése várható. Rendkívül megnőtt az ingatlanok utáni kereslet, míg a kínálat az mérsékelt maradt. Ennek, ugye itt a használt ingatlanokról beszélünk, ennek elsősorban az az oka, hogy nagyon sok ingatlan gyakorlatilag még mindig a régi hitelekbe be van ragadva. A V61 Albarégia Galamb és Kisállattenyésztők Egyesülete idén is a Voláncsarnokban rendezte meg hagyományos kiállítását, amelyet megtisztelt jelenlétével Mészáros Attila alpolgármester is. A városvezető kiemelte, Székesfehérvár számára fontos a természet közelsége, a természeti nevelés, közös kincseink megismerése, ezért is üdvözlendő, hogy a kisállattenyésztők esztendőről esztendőre bemutatkozhatnak városunkban. A kiállítás keretében 70 fajta kisállat, körülbelül 500 példányát, díszmadarakat, egzotikus madarakat, díszbaromfiakat, különleges galambokat, illetve nyulakat tekinthettek meg a látogatók. Nagy öröm, hogy idén ismét megszervezhették a helyi egyesület és a kiállítók ezt a nagyszerű kiállítást. Azt gondolom, hogy minden évben nagy érdeklődéssel várják a családok, illetve az érdeklődők, hiszen nyilván nagyon-nagyon szép állatokat láthatnak test közelből. Nyilván azt gondolom, hogy a városi embernek mindig egy jó látvány olyan állatokat látni, amit azért nem minden nap láthat egy nagyvárosban.
Fusz György keramikus művész, a Kortárs Kerámia Művészetért Alapítvány kuratóriumának elnöke nyitotta meg azt az új kiállítást, amelyel a Székesfehérvári Közösségi és Kulturális Központ köszöntötte az új évet. A Pécsi Egyetem formatervezési tanszéken kerámia tervező hallgatóként ismerte meg egymást az a 6 ifjú alkotó, akik a fürdősoron mutatkoztak be a művészetkedvelő fehérváriaknak. Antal Kitti, Dájai Virág, Hári István, Prónai Eszter Zsófia, Szondi Petra Virág és Szula Gergely más-más személyiség. Eltérő évfolyamokra is jártak, de a szakma szeretete, az önkifejezés, az aktuális témákra való reflektálás igénye összeköti őket. A fehérvári kiállításon képző és iparművészeti alkotásaikat ismerhette meg a közönség. Mi szerettünk volna egy csoportot alkotni, és úgy összeállítani a munkáinkat, hogy valahogy kapcsolódjanak is egymáshoz, de mégis a saját gondolatvilágunkat belevinni. Mi közösen végeztünk a Pécsi Egyetemen, kerámia tervező szakon, valaki mester és valaki BA szakon végzett most, és utána ez a közösség megmaradt, különböző életkorúak vagyunk, ebből is jött a cím, és hát jól összekovácsolódott ez a csapat.